אנחנו קוראים בספר זוהר לעם, בחרך י"ב. Tehát mi a Zohar mindenkinek könyvből olvasunk, a 12. fejezetből kiválasztott részleteket, hogy a léleknek van szüksége a rendszerre. Ez a kiválasztott részletek címe. A léleknek szüksége van támogatásra, ezzel kezdődik. 50-es pont. Tehát 50-es pont. Mire van szükség, mielőtt olvassuk a Zohárt, mondja rá? Valaki mondja meg. Így van, egységre és irányultságra. Oké, Rabbi Hia felemelkedett, haladt előre és sírt. Rabbi Yossi vele volt. Ők 40 napot töltöttek el úgy, hogy keresték Rabbi Simont. Ő azt mondta, hogy nem érdemeltétek, hogy meglássátok őt. És ők még több erőfeszítést kezdtek el tenni, hogy megtalálják. Majd meg lett mutatva Rabbi Simon, Rabbi Elazárnak, a fiának egy vízióban. És Rabbi Yossi mondta, hogy Rabbi Simon nevében több ezeren vannak, akik figyelik az ő szavait. Azaz, a tanulók a tanítványok megismétlik a rab szavait. Erről szól ez, amit itt leírtak. Tehát, hogy mennyire fontos az, hogy elérik a rab szavait. És az ő agóniában, amit a szépségért harcolt ebben a földön, ez azt is jelenti, hogy ők vágytak arra, hogy Rabbi Simonnak a szintjét megtalálják, mivel sehol nem találták Rabbi Simont a földön, 51-es pont, és mindeközben hatalmas, magas szárnyakat láttak, és Rabbi Simon és Rabbi Elazár volt felettük, és felemelkedtek a mennyek felső gyülekezetéhez. És ezek a hatalmas szárnyak vártak rájuk. És ő látta, hogy Rabbi Simon már megújultak, egy hatalmas ragyogásban voltak, amely fényesebb volt, mint a napnak a fénye. A felső gyülekezet az a teremtők közeli gyülekezet, és a mennyek gyülekezete, vagy az égbolt gyülekezete, az a Matatnak a gyülekezete. A szárnyak azok angyalok, akik a lelket szolgálják, és felemelik őket a lelket szintről szintre. És hogy a léleknek szüksége van segítségekre, a szárnyak segítségére, a felemelkedéshez, szüksége van a segítségükre, ugye ezek szűrők a szárnyak, mondja Rav. Nekik annak érdekében van szükség, hogy visszavigye őt a megfelelő helyére. És mindok a szárnyak, amelyek vártak rájuk, hogy visszavigyék őket, és ő látta, hogy a mennyek gyülekezetéből való visszatér, és azt jelentette, hogy Rabbi Simon helyére tért vissza minden, és megújultak az arc és a fény ragyogásában, és hogy minden jobban ragyogott, mint a nap. Az összes lélek a végső korrekcióban létezik. 141-es pont. Tudnunk kell, hogy a végtelenségben az idő az nem úgy működik, mint ebben a világban. És ebből kifolyólag, amikor a teremtő kötelezte magát, hogy megteremtse a világot, az összes lelkek a teremtő irányítás alatt voltak, az elejétől a végéig a teljességben voltak, amelyet megkövetelt tőlük a teremtő, hogy megkapassák azt az örömet és fényt, amely bele van foglaltatva az ő kapnakarásukba. És ilyen módon az ő jövőjük, meg az ő jelenjük, és a jövőjük, az mind a teremtővel volt befoglaltatva. És most már meg kell értsük a szavakat, hogy a teremtő megmutatta Adam Harishonnak minden egyes generációt és összes tanítót, ugyanúgy, ahogy Mózesnek. Ez egy kicsit zavaró, hiszen hogyan mutatta meg azt, ami még meg se lett teremtve? Azonban el van mondva, hogy az összes lélek és az összes irányítása a korrekció végéig az gyakorlatilag akkor megjelent a valóság, hogy őt megteremtette volna. Ezek mind jelen vannak a felső édenkertben, ahonnan leereszkednek, testekbe öltöznek ebben a világban, minden egyes pillanatban. Mindig a saját idejében, bocsánat. A teremtő megmutatta Adam Harishonnak és Mózesnek is, hogy, és mindenkinek, aki erre érdemes.
És ez egy nagyon extenzív módja annak, amit ennek amit az elme nem is tud, a normál elme nem is tud felfogni. Ezért van mondva a Zohárban, hogy amikor ők felül egyesültek, akkor alul is egyesültek, mivel a hatalmas zivug szintjén, ami a kollekció végén történik, a gyíró van, hogy az Úr és az ő neve egy, és ezen a szinten nyilván fölé kell emelkedni mindennek, az összes léleknek és az összes cselekedetnek ebben a világban, amely meg lett teremtve a kollekció végéig, a végtelenségbe befoglaltatva, és a jövő és a jelen egyben van foglaltatva a teremtőbe, és ebből kifolyólag a fénynek ez a hatalmas oszlopa, amely a világ egyik végétől a másik végéig ragyog, amely a kollekció végéig ragyogni fog, az az Édenkertben már akkor is ragyog, és áll, és meg is ragadható a számunkra, ugyanúgy, hogy a kollekció végén is állni fog, és ilyen módon ő és az ő neve egy. Ahogy írva van, hogy ezek adják meg a vonalat, hogy annak a vonalát, hogy alulról fölfelé a teremtő benne lakozzon ebben, és a fény az a bentlakókon alul is ragyog, és a fentieken is ragyog. Még akkor is ez a két dolog ellentétes egymással. Ennek az oka az, hogy ezen a szinten a fentlakóknak a fénye ragyog, ami gyakorlatilag összes léleknek a felső édenkertje, és az alsó szinten lakozók fölött is ragyog, amely az összes lélek, amelyek éppen be vannak öltözve testbe ebben a világban, és közelítenek a végső korrekciójukhoz. Más szavakkal ez a két szint ragyog, tehát a korrekció végén ez a két szint össze is olvad, és akkor ez az egység fogja azt jelenteni, hogy az Úr és az ő neve egy. A mennyasszony éjszakája, ez volt a cikk, amiből ez kijött. Értitek? Tehát? Ön azt mondta, hogy a tanítványok ismétlik Rav szavait, hogy az az előző paragrafusban volt, igen, Jakok a kérdés. Hogy ez kell, erre van szüksége a lelkek segítségéhez. Az alsó szint a takton nyilvánvalóan magát kell, hogy megragadja, és a felsőt helyreállítsa magába a felső képét, és fel tudja emelkedni a felsőnek a szintjére. Ez nagyon lényeges, az összes emelkedés így ér el hozzánk, és ezt mind annak érdekében kell használni, hogy mindez, amit a tanító leírt, nekem azt állandóan ismételnem kell, egyfajta ragyogást kell belőle szereznem, és ez a ragyogás visz engem oda, hogy egyre jobban érezzem, egyre jobban vágyjam arra, hogy közelebb kerüljek oda a szint, ezeknek a tanításoknak a szintjehez, Rabáshoz, Bálászolámhoz. Tehát, hogy folyamatosan képes legyek összetapadni velük, és azáltal, hogy ismétlem őket, egyre jobban és jobban kiépítjük magunkban azt, hogy hasonlálunk hozzájuk. Tehát amikor én valóban olyan akarok lenni, mint az én tanítom, ezáltal, nyilván belső minőségében, meg akarom kapni azt az értelmet, azt az érzelmet, azt az irányultságot, ami belőle rendelkezett. És nyilván a saját edényem fölött kell megragadnom, és akkor kiderül, hogy én átmegyek az Ibor, Janika és a Mohin állapotokon, tehát a magzati, a gyermeki és a felnőtt állapotokon, és így tudok felemelkedni a felsőhöz, és nekem folyamatosan így kell emelkednem az előadásban. Tehát föl kell emelnünk a hiányt, a szintek nem változnak. Oké, de a felső soha nem változik, mondja. Tehát a felső az abszolút. Mit jelenti, nem változik? Hát folyamatos az alsó irányába. Tehát az alsónak kell állnom tenni valamit. Így van. De a felső az Elion. Az nyilvánvalóan egy megfelelő módon tud csak kommunikálni. Tehát nyilvánvalóan úgy néz ki az alsó szempontjára, mint állandóan változna a felső. Mintha emelkednénk, süllyednénk, elfordítanád az altárt a felső, nem? Mérges lenne rám a felső. Hát erről sokat beszéltünk.
mit jelent az, hogy mi kegyelemben maradunk? Mit jelent az, hogy a teremtő nem változik? A másik kell, hogy kérdezzem. Tehát a könyvek soha nem változnak. Mindig ugyanaz az írás van. Tehát amikor az ember olvassa, én változom az olvasás alkalmával. Ez igaz, mondja Rab. Tehát mit kell tenni az alsónak, minek kell sóvárognia, hogy a felsőnője mindig mégis másfajta kapcsolatba kerül? Hát formegyezésbe kerül a felsővel. Tehát ez a kapcsolat az, ami mindent megad. Tehát neked fizikailag kell elmozdulnod a formegyezés irányába. Honnan tudhatod azt, hogy ezt elérted? Tehát nekem el kell jutnom a könyvhöz, és... Tehát én fel akarok emelkedni, nekem el kell törölni magamat. Magamra kell vonni a... A felsőnek az erejét, hogy oda tapadjak. Tehát nekem a teremtőhöz kell tapadni a csoporton keresztül, és a felső szintet, a felső szint az én számomra a teremtő. Tehát mindezt, hogyha el akarom érni, akkor bele kell olvadnom ebbe, a felsőnek az értelmébe, a felsőnek az erejébe. El kell merülnem ebbe. Ez jelenti az embrió állapot. Ez az ubár állapotnak, az embriónak az állapota, az azt jelenti, hogy az én számomra ez a szentség állapota. Én nem is tudom, hogy mondjam ezt másképp. Tehát nekem teljes egészében el kell merülnöm ebben mindenféle kritika nélkül. Tehát annélkül, hogy én kritikálnám, hogy nem vagyok a felsővel beolvadna. Tehát nekem teljes egészében így kell összeolvadnom a felsővel. Jakoka kérdezte, oké, de ebben a munkában mi határozza meg azt, hogy milyen mértékben vagyok képes lenullázni magam a felső rendjában? Tehát hogyan tudok összekapcsolni a felsővel? Ez a zavaroktól függ. Tehát van a gonosz hajlam, amelyet szolgálni kell neked hatalmas erőfeszítésekkel. Oké, na de hogyan tudom használni ezeket a zavarokat, hogy a Dvekut felé haladjak általuk? A környezet, a teremtő nagyszerűsége, a tanár nagyszerűsége, ennek a megvizsgálása, ennek megfelelően tudod összeadni ezeket a dolgokat, és hogy végezetül eljuss oda, hogy ezek segítségül tud tapadni a felsővel, semmi más nem szükség, ez egy létra, amin haladnod kell. Na folytassátok. Tehát Adam Harishon. Adam Sam lelke. Tehát ez azért van így, mert az alsóban, amely a Malchutnak a gyökere, a Midat Hadin, tehát a ítéletek, amelyek a megszorítást eredményeztek, a felső fény kiszorították, azért, hogy az ember a felső fény megszerzésére váljon alkalmassá a Malchut gyökerében, és ezért az alsónak bizonyos értelemben nem is lehet létezni, el kell érni azt a célt, amely meg lett teremtve. Ilyen módon a teremtő összekapcsolja a Midat Harahamin, a bínának, a kegyelemnek a minőségét a Malchutra vonatkozó ítéletekkel, és ilyen módon, amikor a Malchut fölmelkedik a bínába, akkor a Malchut az meg tudja ragadni a bínának a minőségét, és egy viszonossági módon meg tudja szerezni ugyanezt a felső fényt, mint a bína. Ha egyszer a Malchut összekapcsolódik a bínával, a bína megteremt mindent az alsóban, ezáltal az alsó képessé válik arra, hogy megszerezze a felső mohint, ugye a felső agyakat, vagy fényeket, és ilyen módon létrehozza az alsóbb világokat, a Malchutot, amely olyan, mint a felső fény, vagy felső világ, a bína. És a Malchut ilyen módon alkalmasá válik arra, hogy megkapja a felső fényt a bínához hasonlóan. És amikor, mintha az egyik ellentétes lenne a másikkal, miközben a bína katnotalapotában, a Malchut is katnotalapotában van a bína miatt. És ezért, amikor a bína visszatér a saját gadlut állapotába, a Malchut is kötelezve van a gadlutra, úgy, ahogy a bína. Tehát a felnőttség állapotára. És ilyen módon mind a kettő stabilizál egy olyan módot, ahol ők egyek összeolvadásban, és a Malchut egyszer úgy stabilizálódik, mint a bína,
akkor a lelkek, tehát akkor tud megszületni Ádám Arison lelke, és ilyen módon alul pedig minden fény meg tud szerezni, amely a bínához, a bína fénye valójában. Világos, nem mondja rá? Tehát csak akkor tudnak a lelkek létezni, ez az egyetlen lélek, ami létezik. A Zohar metaer et aliyat a malchut le bina, ככה הבנתי. A Zohar ábrázolja ezt, hogy kell összekapadni a binának és a malchutnak. És ugye ez, ugye Koka kérdezte a kérdést, hogy hogyan kell akkor ibur állapotba kerülni az anyamében. Kérdés, akkor mi a kérdés? A kérdésem arra az, hogy hogyan tudunk a felsőt emelkedni, úgy, ahogy a Zohári tábrázolja, hogyan kell ezt megtenni? Nem, mivel nem tudsz mit tenni, ez semmilyen módon nem kapcsolódik a rabbal való kapcsolatot. Tehát itt az azt jelenti, hogyha nem fogod el a tanítót, akkor nem tudod megtenni. Olyan, mintha az a legjobb úgy viselkedsz, mint egy kisgyerek. Tehát én emlékszem, hogy rabos hányszor elmagyarázta ezt. Ugye mi két hetente elmentünk egy esküvőre, mert rabos hivatalos volt oda, és ő mindig a gyerekeket élvezte a legjobban, tehát és a gyerekek állandóan az öregek körül kotortak, tehát most a legkisebbekről beszélek, és ez nagyon jó volt, rabos nagyon szerette. És a kicsinek el kell fogadni a nagyot. Tehát amikor a csoportban vagy, akkor ugye ezerszer elmondtam már, hogy úgy kell viselkedni, mint egy kisgyerek, amely a kezdőre irányuló kép, tehát a kezdők a kisgyerekek tulajdonképpen, és hogy mindenkit úgy kell tanítani, hogy átmenjen az állapoton, nagyon sok állapoton, lehet, hogy ez évekig tart, amíg megértik, hogy mi történik. Tehát minden évekkel van mérve, amíg el nem érjük a belső korrekciót, és hogy el nem kezdjük elfogadni, hogy valami történik. Tehát mit jelent a felső, mit ad a felső? Tehát hogyan lehet végsősorban mindig arra irányulni, hogy akarod, nem akarod? Ez olyan, mint amikor a gyereknek a kanalat nyomod a számába, hogy éld meg már ezt a puricsot, még ezt a kukoricakását. De végsősorban nekünk ezzel óvatosan kell bánni, tehát a kezdőket nem lehet túltölteni. Tehát anélkül, hogy ne lenne meg a vágyuk, nem lehet belétölteni semmit. A fény az jön, és nekünk csak türelemre van szükségünk. Oké. Na de ez az, hogy nekünk dolgozni kell a csoporttal. Igen, mit tudunk tenni más? Mit tudunk más tenni, magyarabb? A legjobb az, hogyha még jobban összeolvadunk. De az a lényeg, hogy ne velem számoljatok állandóan magatokkal, hogy tudtok még jobban összeforni. Oké, na akkor a sóvárgás, ami felébred. Tehát a Jakokkal beszélgetés előtt beszéltünk erről. Ez majd később jön. Még nem kaptátok meg a megfelelő fényt annak érdekében, hogy láthassátok az előrehaladást, hogy a felsőbb az előadás hogy történik. Tehát nyilván önátadás kell, formalizése volt, törekvés kell, minden lehetséges dolgot meg kell tennünk, amit csak lehetséges, mondja rab. Ez egy szabály, tehát mi tanuljuk a szabályokat, tehát tudnunk kell, hogy mit jelent a szabály, és meg kell értenünk, hogy ezen a módon hogy fejeződnek ezek a dolgok ki, és az idő, hogy halad előre, mi magunk is hogy haladunk előre. Tehát végezetül nekünk a teljes lenullázódás a megoldás, ami az alsót előre viszi, és fölemelkedéshez viszi a felsőben. Tehát a haszid út, ami azt jelenti, hogy hogy megy ez, hogy lenullázódom, mindent kiválónak látok, minden nagyszerűnek látok, fizikai cselekedeteken keresztül. Tehát itt nincsen más szabad választásunk, mint hogy
valóban kitöltsük a tömegeket, és hogy tehát emberek, akik előadnak a spiritualitásban, mindnek sokkal inkább a belsőségben adnak, mint a külsőségben. Oké, na, de a Rabasnál is így volt ez, hogy neked nullázódni Rabas irányába, és mindenki gyerekként viselkedett kívülről? Nem, hát kívülről akkor ez nagyon haszidnak látszott volna, mivel tehát mi nem kellett, hogy alávessük magunkat mindenben neki, mint egy haszid vezetőnek, nem így működött. De az kétségtelen tény, hogy az egónkat meg kell szólítani. Oké, na, de akkor nekünk most másképp kell kapcsolódni önhöz, mint ahogy önök kapcsolatok a mosod? A külföldekre gondolsz? Nem vagy, aki kitűnök mindkettőre. Nem lehet összehasonlítani. A tanítvány, ez tanítvány, ez tény, magyarabb. Nyilvánvalóan az, hogy a saját haszidizmusát hogy éli meg valaki a tanítvány irányában, az egy, vagy a tanár irányában, az egyéni dolog. De hidd el nekem, hogy aki igazán haszidá válik, az nem lesz kabalista. Mert másfajta cél van, másfajta eszközök vannak. Honnan vagy te? Olaszországból. És itt is, itt is van az olasz csoport, most adják a Zoliékat. Ott van egy kongresszus, így van. Nagyszerű. Ravinteget nekik. Ott ül Zolink is valahol. Tehát nyilván kabala kurzus ez. Ők a jövőbeli kabala tanárok. Kiváló. Na, akkor menjünk tovább. Formaegyezés. Formaegyezés. 189-es pont. Tehát élvezitek az Zohárnak ezt a fajta olvasását? Világos-e számotokra, hogy ilyen módon van kinyomtatva? Tehát Adam shenifga kilo heniach acharav ben ba'olam haze kshenifter me'olam haze. Tehát egy ember, aki hibássá vált, mert nem hagyta a fiát, hogy kövesse őt a világban, amikor ő meghal és távozik a világból, akkor képtelen lesz a Szent Névhez kapcsolódni. Aki nem hagyott fiút a világra, bocsánat, az nem lesz képes a Szent Névhez kapcsolódni. Aki nem kötelezte magát erre, az nem tudja eltávolítani a köztes a teremtő között lévő függönyt, mivel ez miatt a hiba miatt nem válik teljesen a leszületése. És ilyen módon a fa, amely az ő gyökere, az kiszárad, mert fiú nélkül halt meg, és ilyen módon nem tudott új fát ültetni. Ezért neki vissza kell születni a világban, mivel a Szent Név nem tud teljessé válni minden oldalról. Ezért, amikor valaki ilyen hibát hajt végre, akkor nem kapcsolódhat a teremtőhöz, mivel a spirituális dvekút összeolvadás az elérhetetlen, mert a formázás nem tudja elérni. Az igazak lelkei, ez azt jelenti, hogy az igazak, akik generációkat, minden generációban létre megjelennek a világban, a 21-es pont, amikor a teremtő megkoronázza önmagát, akkor az ő koronája az felül és alul is megjelenik. Alul az a legmélyebb hely, amely felül, bocsánat, a legmélyebb hely, amely az Abba ben Ima, és ilyen módon az ő koronája alul is megjelenik az igazak lelkei felett, és ezeknek az élete az, amelyek alul majd a templommá válnak, összekapcsolódva minden oldalról, és ők ki lesznek töltve, és a tenger teljessé válik, és ő életet ad mindenkinek. A lélek felöltözése. Írva van,
hogy én nem láthatom Kokt, az urat, Ka, az az életnek az országa. Ki az, aki láthatja a Kát, az urat, amikor a lélek felemelkedik az életnek a helyére, ahol élvezni lehet a tükörben a ragyogást, amely a legmagasabb szintről ragyog ránk minden oldalról, és megvan a lelkük, amely nem öltözik be egy más beöltözésbe, hanem képessé kell válni arra, hogy meglássák ezt a fényt. 143-as pont. És ahogy a lelkeknek megvan adva a beöltözés, amely a test, amely ebben a világban létezik, a léleknek megvan adva a beöltözés a felső ragyogásban, amely a következő világban létezik, egy hatalmas ragyogó tükörben, a Zerampinban, amelyen belül az életnek az országa van, a Nukvede Zerampin. Ez a jelentés a szavaknak, hogy én mondtam, hogy én nem kerestem kell az urat, az az igazak, azok elnyerik a tükörben lévő ragyogást, amely a Ka, azaz az Úrnak a ragyogása, amely kétfajta kollekcióban való létezés jelent. Egy, a felső ragyogása a beöltözés, kettő pedig a Nukvede Zerampin a beöltözés, amely az országa, az élet örök országa. A lélek távozása ebből a világból, 94-es pont. Amikor a lélek elhagyja ezt a világot, azaz az ember elhagyja a világot, ahogy elnyeri azt, hogy belépett az édenkertben, a földi édenkertbe, amely a teremtő az igazak szellemiségét elültette, a malhutot, és ez hasonlóan válik az édenkert, ez a binához. Ez az, ahol az összes, a világ összes igazai tartózkodni fognak. És akkor menjünk át a lecke következő részére.